Nem lesz sok minden. Szólj, ha veszed. Hát Adlénnek van kedve venni almát. Látom. Na Adlén, egészségedre. Léd. Ma lesz, igen, még csak levet. Erről beszéltük már biót. Finom. Finom. Jaj, de a kamerák genikus. Belenéz a lencsbe. Kanál. Gyere ide. Ne szórakozz. Hát ide. Hát, gondolom még egyszer kinyissam a számot neki. Tisztára, mint áramfeje, ha nem üzlik. Na, klár. Klár. Ká? Még egy. Még egy ízével. Húsa. Nem, azt majd holnap után. Ha? Nem szeretem, nem értitek? Ügyes. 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 Jó. Ügyes.